Ösvények ezrei rajzolnak finom erezetű hálózatot a Pentezug felszínére. Ősi eredetű vadlovak patáinak lenyomatai. A Przewalski lovaknak be kell érniük a hó alatt rejtőző sovány élelemmel. Megjelenésük alig különbözik a vadászó kőkori ember által barlangra rajzolt formáktól. Az áldozatnak hamar híre megy, és az első látásra kihaltnak tűnő vidék megelevenedik. Az egymás mozgását árgus szemekkel figyelő, dögöt fogyasztó ragadozók kihasználják az esélyt a túlélésre. A kemény téllel dacolva akár 100 rétisas is összeverődik a hortobágyi pusztán. Szemmel tartják a védett halastavak madárforgalmát, a Szibériából Afrikába tartó átvonuló és az Észak-Európából telelni érkező madárseregletet. De egy halat zsákmányoló vidra sem kerülheti el az érdeklődő fiatal sasok figyelmét. Számára csak móka ez, szinte ügyet sem vet rájuk. A halat csak akkor hagyja hátra, ha már jól lakott. Egymás után érkeznek vissza költőhelyükre a tavasz első hírnökei. Mindent betölt a parti madarak, bíbicek, cankók, pólingok, gólyatöcsök és nászruhás récék hangoskodása. A szélsőséges éghajlatot szívósan tűrő gyógynövény, a kamilla erős illatot áraszt, és amíg a szem ellát, megfesti a látóhatárt. A virágszőnyekből mezei pacsirták kelnek szánra a vadlovak előtt. A feszültség szinte tapintható. A párzás jogáért keményen megharcolnak a mének. A családfők féltve vigyázzák a kancáikat, és a legénycsapatban vetélkedők rangsorvitái is mindennaposak. A múlt század közepén ugyanis az utolsó vadon élő egyedek is eltűntek a bolygónkról. 2 tucat állatkerti példány szolgált a fajvédelmi program alapjául. A világ legstabilabb törzsállományát a Pentezugban élő több mint 300 félvadló alkotja. Óriási, állandóan változó, színes térképként terül elénk a puszta. Az egymással szorosan kapcsolódó élőhelyek, szikesgyepek, mocsarak, rétek és az egykori mocsármedencékből kialakított halastavak, telepített erdőfoltok színes mintázatot rajzolnak ki. Közöttük a Hortobágy folyó ezüstostorként kanyarog. A vadon élő nagytestű növényevők helyén a háziasított csordák legelnek. A pásztortudomány őrzői és éltetői ma is a hortobágyi pásztorok. A jószágtartással kapcsolatos tudásuk és a régmúltban gyökerező szokásaik ma is a Hortobágy legfőbb értékei közé tartoznak. A mai tájhasználó gazdálkodók fajvédelmi szándékának jó példái a nagykunsági rizsföldek, melyek az utolsó menedékvárát képezik hazánk egyik legritkább fészkelő madárfajának. A kipusztulással közvetlenül fenyegetett széki csérnek mindössze 20-40 pár alkotja a hazai állományát. A fokozottan védett hamvasréti héja egyre gyakrabban a mezőgazdasági kultúrákban találja meg a fészkelés feltételeit. Közép-Európa egyik legjelentősebb madárélőhelyén közel 350 madárfajt jegyeztek fel. Számos faj hazai költőállománya itt összpontosul, ami a természetvédelmi szakemberek sok évtizedes munkájának is köszönhető. Ennek a bankapárnak már a másodköltése is sikeres, 2 kirepülés előtt álló fióka lapul a számukra elhelyezett kőrakásban. A hibátlan, élénk színű, idősebb testvérnek már nincs itt keresni valója. A kopottas tollazatú szülő elzavarja. Az UNESCO Bioszféra Rezervátum 1/3 nemzetközi jelentőségű ramszari vizes élőhely. A halastavak nádrengetege rejti Európa legnagyobb, 500 párt elérő kanalas gémtelepét. Fontos számukra az állandó, derékigérő vízborítás a nád között. Ez a mélység már megakadályozza a vaddisznókat és egyéb ragadozókat, hogy a fészkekhez hozzájussanak. Szerencsés években néhány batlapár is vegyül a kolónia forgatagába. A bőség időszakában a lármás nádi rejtek hemzseg az élelemtől. A bütykös hattyúfiókák családi kötelékben mozognak, míg erősen kötődnek szüleikhez.
Együtt néznek élelem után a tómederben, akárcsak az Európa szerte veszélyeztetett cigányréce. A virágzó tündérfácsollal borított vízfelület fehér tavirózsa szigetei, mintha egy tündérmese díszletét adnák. Ez a fattyúszerkő kolónia fészkelőhelye. A daru a Hortobágyi Nemzeti Park jelképe. Vonulása az ősz leglátványosabb természeti eseménye. A legnagyobb tómedrek biztonságában akár 50 000 példány is éjszakázik. Hogy reggelente innen induljon táplálkozni a vetések és szántóföldek vége láthatatlan sokaságába. A Hortobágyi Nemzeti Park legfontosabb feladata, hogy megőrizze a vadon élő állat- és növényfajok sokszínűségét, élőhelyeik változatosságát. Nézd meg a teljes filmet! Ahol a Föld összeér az éggel. Filmdzsungel Stúdió.